Sziasztok, Charlie vagyok, és ez itt az e-cigi tesztek. A mai adásban a Fogger kazánnal fogunk megismerkedni közelebbről. Bontsuk ki a dobozt, és nézzük meg, hogy mi van benne. Papírdobozban érkezik kiegészítőkkel. Mit találunk a dobozban? Kis csavarhúzó, ógyűrű. Találunk benne egy előre megtekert fémszövetet, meg egy kis ellenállású daldarabot. És itt van maga az eszköz. Maga a készülék teljesen beüzemelt állapotban található meg, amint láthatjuk. Oldalról nem tudom, mennyire látszik. Ebben már nincs benne a tekerés, de mindjárt megnézzük belülről is. Haladjunk szépen fentről lefelé. Amit első körben észrevehetünk, hogy kotyog benne a drip, mint tehénen a gatya. Ezt a felső kis fémpalástot egy menetes résszel csatlakoztathatjuk a középoszlopra, ezt letekerjük. Itt láthatjuk a betöltő csavar helyét, illetve azt látjuk, hogy ez nem menetesen érintkezik a palástal, hanem egy ógyűrűvel. Ezt csak picit benyúlunk, és le is szedtük. Itt van maga a palást, amit szintén az aljáról is egy ógyűrűvel tudunk eltávolítani. Látszik azért, hogy adtak azért a fal vastagságnak, tehát nem vékony, és kopogásából ítélve szerintem ez üveg. Haladjunk tovább. Következő maga a kazánpalást, amit ha nagyon akarunk, akkor ezt a középső levegőző csövet külön le tudjuk tekerni, de szerintem ezzel ne szórakozzunk. Itt van a belseje, látható a menetek. Itt fent a gyógyűrű, amit illendő nem elhagyni. És itt van maga a kazántér. Hogyha kicsit közelebb rakom, és meg lesz a fókusz is, láthatjuk, hogy a körben egy ógyűrű található. Ez alá érdemes magát a tekerést elhelyezni, de ezt majd a későbbiekben megmutatom. Azt látjuk még, hogy a belső rész az a levegőzőcső az közvetlenül az alján helyezkedik el, és nem emelkedik ki szinte semennyire sem. Ez még okozhat gondot a jövőben, majd meglátjuk. Látjuk még a két bekötési pontot is, illetve azt, hogy nem túl könnyű ezekhez hozzáférni, és a Typhoonnal ellentétben, aminek ez klónja kívánna lenni, itt ugye nem tudjuk lenyomni a külső palástot, hogy is tudnánk, ez egy menetes rész, ami egy darabból van itt megmunkálva, úgyhogy ilyen nagykezű emberek, mint én, ezzel csak gondban lesznek. Ha tovább haladunk lefelé, akkor láthatunk itt egy menetes részt, amivel itt, ezen az oldalon, ennél a típusnál, illetve ennél a verziónál már 4 darab levegőző lyukat találhatunk, és ezzel a menettel tudjuk állítani a beáramló levegőnek a mennyiségét. Egy picit lötyög is, nem tudom, mennyire látjátok. Itt az alján található maga az állítható középérintkező, ezt olyan állítjuk, amilyenre szeretnénk, illetve amilyet a készülékünk megkíván. Tehát akkor nézzük a beüzemelést
Ehhez én, hogy könnyebb legyen kezelni, rögtön rátekertem egy módra, amit említettem az előzőekben, hogy nehéz lesz hozzáférni a csavarokhoz, valami kitámasztás azért kell neki. Először is vegyünk 2 millis üvegszálból, egy picivel nagyobbat, mint a középső rész, de hogy könnyebb legyen dolgozni. Levágunk egy ekkora darabot. Körülbelül egy ekkora darab. És én most egy 0,16-os kantállal fogom ezt megtekerni, szépen ketté hajtjuk, vagy kettőbe hajtom, és segítő segítségével megtekerjük. Semmi extrémet, egy, kettő, három, négy, öt menetet. Megnézzük, hogy hogy néz ki a menet rajta. Ezt eligazgatjuk. Nagy gond nincs vele. Jó. Ezzel megvagyunk. Akkor fogjuk ezt a kis ógyűrűt, ami itt elhelyezkedik, és ez alá fogjuk befűzni magát a tekerést. Ezt szépen óvatosan leaplikáljuk. És látjuk is, hogy ez milyen pici. Érdemes rá vigyázni, mert könnyen elszakad. Egyébként azt elfelejtettem még mondani, hogy attól függetlenül, hogy kínai vagy nem kínai a termék, mindenféleképpen egy alapos kimosás nem árt neki. Élből dobhatjuk ki ezt a szövet darabot is, ami benne van, mert valami borzasztó az az íz, amit ez produkálni tud. Úgyhogy én azt javaslom mindenképpen először egy átmosás, és utána jöhet a beüzemelés. Tehát itt tartottunk, és akkor mivel a kis kínaiak eldöntötték, hogy ez a bekötési irány és ezek a bekötési pontok, ezek nekünk így jók, hát ezzel tudunk sajnos csak gazdálkodni. Úgyhogy én ki is veszem ezt a segédtűt, és szépen beleigazgatom ebbe a két vájadba. Lehet, hogy fordítva inkább, mert úgy lesz jobb a bekötési pontoknak. Megvan mind a kettő. Picit leteszem. Egyszerűbb lesz úgy. Miután ezzel megvoltunk, hát én csak csipesszel tudok hozzáférni, mert borzasztó mélyen van az én kezemnek, és nem tudnám befűzni alá. Ezt nézzétek el nekem. Sőt, egy picit lehet, hogy ki is kell vennem innen, mert a csavar közben egy picit mélyebbre került a feje. Na, ez néz ki, jó lesz. Az egyik megvan. Jön a másik. Na, ezért mondtam, hogy csak jobb a GT-nek a besülyezhető palástja, borzasztó hozzáférni nekem. Ez is megvan. Meghúzzuk. Úgy.
Nézzük, hogy nézett ki. Úgy a fölösleget lecsípjük. Egy. Kettő. Nézzük meg a tekerést. Picit igazgassuk el. És a közepét egy picit, meg inkább egy csavarhúzó segítségével emeljük meg, hogy ne ott gyűjtse a likvidet, és ne kezdjen el rögtön az elején szörcsögni. Szerintem ez így elsőnek jó lesz. Nézzük meg, hogy hogy ízzik. Picit igazítunk rajta. Sajnos itt a nagy fény miatt nem nagyon látszik, próbálom meg kicsit eltakarni. Úgy, még egy kicsit igazítok rajta. Nem tudja sajnos úgy visszaadni, de jó lesz. Következő, miután a szálat eligazgattuk, és ezt egy picit megemeltük, hogy a felső szálat, ezt itt elcsípjük, hogy tudjunk vele dolgozni. És a felső szálat visszavezetjük, ahhoz egy picit ezt lecsípjünk, hogy ne kelljen ezzel a hosszúval bajlódni. Egyik. Másik. Fogjuk és visszahajtjuk a kazántérbe. Segítségül egy csavarhúzót is vehetünk. Egyik oldal. Nézzétek el nekem, hogyha nem mindig látszik, mit csinálok, de nehéz úgy, hogy a kamera is lássa meg én is. Másik oldal is megvan. Még egy pici kilóg. Úgy. Nyugodtan tuszkoljuk a vájathoz. Ott fog befolyni úgyis a likvid, hogyha problémája lesz. Úgy. Fogjunk egy kis likvidet, és nedvesítsük meg vele a üvegszálat. Úgy. Egy apró cseppet ide.
Jó lesz ez. Jöhet a tetej. Jaj, bocsánat, majdnem elfelejtettem. Ugye az a bizonyos ógyűrű, azt kell rá applikálni ide a külső részére. Én most, mint a gumisok, egy csavarhúzóval rá segítem ógyni. Eligazgatjuk. Fontos, hogy ezek a szálak szépen tömítsenek. És akkor most jöhet a borítás. Ezt nyugodtan húzzuk meg. Láttam videót, amiben ráfogtak kombinált fogóval, hát azt azért nem javasolnám. És akkor más dolgunk sincsen, mint a felesleges részeket egy csípőfogóval vagy ollóval lecsippentsük. Úgy. Ennyi maradt. Bocsánat, fókusz. Ennyi maradt rajta kívül. Oké, és akkor mielőtt beüzemelnénk, én, mivel ez ógyűrű van rajta, egy-egy csepp likvidet ide a belső felére rárakok és szétkenem, hogy ne sérüljön az ógyűrű. Ez szépen rá is ment. Jöhet a lezárás. A lezáráshoz viszont ugyanígy egy pici likvid az üvegre. Úgy. Rárakjuk a felső lezáró elemet. Most jön az, hogy csavarhúzóval szépen óvatosan kicsavarjuk. És miután ezzel végeztünk, szépen lassan feltöltjük a kedvenc likvidünkkel. Én most ezt nem töltöm teljesen tele, épp amennyi a fecskendőben volt. Arra vigyázzatok, aki tele szeretné tölteni, hagyjatok egy kis légrugót fönt, hogy ne az legyen rögtön, hogy ahogy a csavarra lezárjátok, annyi levegő sincs benne, ami ki tudná egyenlíteni azt a nyomást, amit a csavar behelyezése okoz, és akkor szépen a kazántérbe fogja tolni a likvidet, és csak szörcsögni fog. Úgyhogy teletöltéssel óvatosan. A csavar behelyezése vagy beszenvedése, kinek hogy tetszik. Meghúztuk. Jöhet a felső lezáró fémpalást. Ezt is meghúzzuk. Úgy. Drip tip. És hagyjuk egy picit inni. Nézzük akkor, hogy muzsikál a fogger az éles teszt közben. Először is üres szívásokkal megtalálom én azt a pontot, ami nekem a legkomfortosabb szívás élményre. Megvan. Nézzük. Bőséges füstje van, tetszik. És ezt egy szabályozatlan
18650-es aksival. Nézzük most meg, hogy mit muzsikál, mondjuk egy Vari volt készüléken. Megnézzük egyáltalán, hogy mennyi a ellenállása. Ezt nem néztem meg az előbb. Nem tudom, mennyire látszik, 1,8 ohmra sikerült. Állítsuk be akkor mondjuk, legyen első körbe 3,6 volt, és nézzük, hogy muzsikál. Füstje jó, íze még nem nagyon van. Állítsunk rajta. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Legyen mondjuk 3, 8. Nem a TH-tól volt. Menjünk még egy picit följebb. Legyen mondjuk 4 volt. Megjöttek az ízek is. Füstjével sincs baj. Kicsit még a TH-t hiányolom, menjünk följebb még. Legyen mondjuk 4-2, 4-3, ezen már nem veszünk össze. 4-3. Még jobbak az ízek. Jó lesz ez a 4-3. Lehet, hogy picit azért lejjebb veszem. Valami kis karamelles ízt már éreztem rajta. Visszamegyünk 4-1-re. Jó, jó lesz. Megnézzük, mennyi lé fogyott. Na, hát azért elég tisztességesen eszi a löttyöt a technika, de hát valamit valamiért. Szeretjük a füstöt, szeretjük az ízeket, fogyni fog a lé rendesen. Kinyitjuk kopra, megnézzük, hogy tudjuk-e tüdőre. Tudjuk bizony. Fincsi. Csinálhatunk meg a koncertet is. Adjuk vissza egy picit. Nem tudom, mennyire hallatszik, picit azért hangosít, hogyha visszább vesszük, és van rendesen szélzaj. Amennyire nem szerettem megtekerni, meg bajlódtam vele, az íze az kárpótol szerintem ezért.
Na, nézzük akkor, mi szól pro és kontra az eszköz mellett. Tetszett próként felsorolva, hogy állítható a levegő áramlásnak a mennyisége, illetve a levegő, beáramló levegő mennyisége, és tetszik, hogy Pirex a tankja, így a kényesebb likvidekkel is bátran játszhatunk, nem kell attól félni, hogy meg fog repedni az üveg. Ami nem tetszik. És akkor ugyanígy folytassuk a levegőállítónál is. Levegőállító gyűrűnek van egy olyan kotyogása, ami miatt gyakorlatilag az alsó részben kopra lezár, tekerjük, akkor egy picit nyílik, tekerjük még mindig, akkor már egy picit jobban nyílik, de nem érzem lineárisnak ezt a történetet, tehát vagy szűken van nyitva, vagy hirtelen már sok levegő áramlik be, illetve lehelyezem a készüléket, lehelyeztem magam mellé otthon is többször, az ágyra visszavettem, és csak azt vettem észre, hogy nem szelel, mert ez olyan könnyen elállítódik, nincs rajta semmi, csak menet a menettel érintkezik, nincsen semmi tömítőgyűrű, ami ezt picit a helyén tudná tartani, hogy lehet azért játszani a levegőállítással úgy is, hogy mi akaratunkon kívül piszkáljuk el. Van, akik a fórumon ezt megoldották teflon szalaggal, meg tömködtek oda olyan anyagot, ami a helyén tartja. Én úgy voltam vele, hogy nem tömködünk, megnézzük, hogy üzemel, így üzemel ez a levegőállítás, tehát ez nekem negatív. A legnagyobb negatívuma az minden esetre nem ez, hanem maga, ami szenvedést ott láttatok a beüzemelésnél, tehát az, hogy én megtekerem, és rárakom a tekerést, és utána azt a tekerést a két csavarfej alá beigazgatni, na az az igazi szenvedés, pláne ekkora kézzel, úgyhogy azt leginkább vagy csak valami segédeszközzel, csipesszel, vagy hosszú szenvedés árán lehet megoldani tisztességgel. Ami még negatívum, és észrevehetitek, hogy több a negatívum azért számomra, mint a pozitív, hogy a beállítása az nehézkes. Tehát az a gyári fémszövet, ami benne van, vagy ami a kiskészletben van mellékelve, azt szerintem nyugodtan el is lehet felejteni, az kuka égetett, és amellett még dőlt is be alé, tehát értelme nem volt a történetnek. Hát én balga nem tudtam várni, és az volt az első, hogy beüzemeltem mindenféle takarítás és mosás nélkül, hát aztán az ízén ez lehetett is érezni, tehát a kicsi kínaiak kezenyoma az bent megvolt, a gondos női kezek izzadsága az ott volt a kazántéren. Egy alkoholos mosás, vagy óvatosan, ógyűrűk nélkül forró vízben kifőzés nagyon sokat segít ezen. Ezután én kimostam alkoholban, megtekertem újra, aztán megtekertem újra, meg aztán megint újra, tehát ez nem 10-20 centi üvegszálat eljátszottam vele, mire ez sikerült normális módon beüzemelni. Az íze most már jó. Na de még idáig eljutottam. Próbáltam 3 mm-rel, próbáltam 2x2-vel, próbáltam 4x1-jel, rengeteg szenvedés volt, a fősőt vezetem be alulra, az alsót vezetem be alulra, és fura mód még nálam ez is számított, hogy melyik került alulra. Tehát próbáltam én azt, hogy az alsó menjen alul, és a fősőt vezetem ki, az sem vezetett eredményre. Valami miatt ez jött be nekem, hogy a fősőt vezettem vissza a kazántér aljába, az ott az esetleg becsorgó, felgyülemlő likvidet is föl tudja venni, illetve
ez az oldalt elhelyezkedő kis vájat, ez pont arra a 2 milliméternyi üvegszára elég. Volt, aki kísérletezett azzal, hogy mind a 4 millimétert bent a kazánpalástban jó hosszan körbe vezette, és gyakorlatilag ki semmi nem lógott neki, az is működött, nekem ez vált be. Én ezt tudom nektek elmondani, hogy ez így működik, tehát a felső 2 milliméter be a kazántérbe, az alsó 2 milliméteres üvegszálat kivezetjük, rá a kazánpalástot, és tövében lecsípjük, így tud működni a történet nálam. Ja, a legfontosabbat majdnem elfelejtettem. Ez a borzasztó lötyögés, ami itt van ennél a dripnél. Egyébként nagy gond nincsen vele, de semmiképp nem első kazánnak ajánlanám senkinek, tehát akinek már van tapasztalata abban, hogy játszunk a likvidekkel, sűrűség és üvegszál átmérő tekintetében, azoknak ez jó választás lehet. Ja, annyit még érdemes elmondani, hogy én ezt 70-30-as levessel próbáltam, és ez nekem így vált be. Másoknál az 50-50-nel ez valószínű, hogy szörcsögést eredményezne. Nem tudom, azzal is ki kéne próbálniuk. Ízre viszont nem rossz. Ennyit szerettem volna elmondani, hogyha szeretnétek hasonló videókat látni, iratkozzatok fel a YouTube csatornára, csatlakozzatok a Facebookon hozzám, és kövessétek figyelemmel az oldalt. Sziasztok!